Svéd Helsingborg együttesét, Faragóri Ár volt a riportár. Kerule Jung. Veszélyes! 1-0-ra vezet a Helsingborg. Teljesen nyílt meccsen 1-0-ra győzött a Helsingborg, összesítésben 1-1 és 11-es rúgások. Jung! 1-0-ra vezetnek a svédek. Mirjuca. Gól! Azt hiszem már mellé ment. A csapat házi gólkirálya Jonsson ebben a bajnokságban. És udvarát! Udvarát! Vince Otto. 1-1-nél. Kivédi Andersson. Ulla Nilsson. Udvarát! Szenzációs! Zavacki. Gól! 2-1-re vezet a Fradi. Powell. Gól 2-2. Nyilaselek 2-2-nél. A negyedik Ferencvárosi. Gól! 3-2. Libron. Belövi. Lipcsei. Megvan! Megvan! Ott van a Ferencváros az első fordulóban. És legrosszabb esetben ide juthat, mármint az UEFA kupa első fordulójába az MTK is, hogyha nem tudja ledolgozni egy 0-ás hátrányát ma este Norvégiában, a Rosenborg ellen, a Bajnokok Ligája selejtezőjében. Ezt a mérkőzést egyébként 20 óra 20 perctől élőben közvetítjük majd a TV2-n. Most pedig még mindig futball, 9 gól